A mese címe a róka meg a kiskakas. Na, elég volt a muzsikából, gyerünk dolgozni! Énekeljünk még egyet! Nem lehet, sietnünk kell az erdőben, nagyon sok a munka. Majd este, amikor hazajövünk, énekelünk még. No, gyerünk, induljunk már! Amíg ti fát vágtok, én kitakarítom a házunkat. Azt nagyon jól teszed. No, ide hallgass, kiskakas, amíg távol leszünk, jól vigyázz! Ha erre jár a róka, szaladj be a házba, még az ablakot se nyisd ki, nehogy felfaljon. Dehogy nyitom, jól becsukom az ajtót. Na, gyertek most már, akkor induljunk. Induljunk! Ugye szóltok a kiskakasnak, ha erre jár a róka, ott lakik abban a palotában. Jaj, a kiskakas egyedül maradt. Most megyek, megkeresem. El ne áruljatok a kiskakasnak, úgyis kicsalom a házból. Nem hiába vagyok én a ravasz róka. Fényes toldó kiskakas, rubint csőrű tarajos, nem kívánok semmi mást, vess rám csak egy pillantást. Ó, de szép volt ez a dal. Tudok én még szebbet is, de azt egészen halkan kell énekelni. Gyere, ülj ide mellém. De nem bántasz? Én bántanálok. Én, aki úgy szeretlek, na ne sérteges! Segítség, Kandú, Rigó, segítsetek! Reszkes róka, reszkes! Jaj, kiskakas, megmondtuk, hogy ne gyere ki a házból. Miért jöttél ki? De mikor olyan szépen énekelt. Szépen énekelt, ugye? Szépen énekelt. Csak azért, hogy kicsaljon és felfaljon. Most már én is tudom. Rigó. Máskor ne hallgass a rókára. Nem is hallgatok rá többet. Többet nem csap be. Na, gyere, Rigó pajtás, induljunk vissza az erdőbe. Neked meg azt mondom, hogy ezután, hiába kiabálsz utánunk, messzire megyünk. Nem halljuk meg, hát úgy vigyázz. Eredj csak be, kiskakas, és zárd be jól az ajtót. Húzd be a fejed, kéne dugd, amíg vissza nem jöttünk. Ne féljetek, most már sokkal okosabb leszek. Gyerekek, ha megint jönne a róka, kergessétek el. Na, induljunk, Rigó pajtás, mert nem sokára itt az este. Gyerekek, el ne áruljatok! El ne áruljatok, úgyis kicsalom! Na, most miért haragusztok rám? Inkább segítsetek kicsalni a kiskakast! Akkor kaptok tőlem valami finomat! Nem! Hát akkor ti bánjátok meg! Azért is az enyém lesz a kiskakas! Megyek is, megnézem, itthon van-e! Itthon van! Bent van a házba. Úgy látszik, nem jön elő. Mit tegyek, mit csináljak? Na, most légy okos, domokos. Megvan. Tudom már. Nem elég a kakas dicsérni. Ígérni is kell neki valamit. Aranyköles búza szem, kertemben neked terem. Gyere velem, siess hát.
Csapjunk fényes lakomát. Milyen az az aranyköle? Hát, ha eljönnél az aranypalotámba, adnék belőle. Igen, de az előbb is meg akartál enni. Hogy én, akinek aranyból van a palotája. Ugyan kérlek, én csak meg akartalak ölelni, és magamhoz szorítottalak. Nem tudom, mit csináljak. Mit tegyek? Nem! Ugyan, gyerekek, ne féltsetek a rókától, hiszen hallottátok, aranybúzát is ad nekem. Mit mondtam? Mégis elviszem ezt a buta kis kakast. Látjátok, hogy szeret, nem bánt. Dehogy bántalak, dehogy bántalak. Eszem a zúzádat. Mit mondtál? Jaj, semmit, semmit. Csak azt, hogy indulhatunk. Bizony, siessünk, mert estére itthon kell lennem. Itthon leszel, csak légy nyugodt. Nincs itthon a kiskakas. Nincs, csak ugyan nincs itthon a kiskakas. Ugyan, hova lett a kiskakas? Hová lett, gyerekek, a kiskakas? A róka? Ő a ravasztolvaj. Merre mentek? A palotába. A palotába? Siessünk, hát ha még megmenthetjük. Segítség, segítség! Nesze neked, nesze neked, nesze, nesze, nesze! Itt vagyunk, ne félj! Jaj, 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 ne bántsatok, ne bántsatok! Csak hogy megvagy, te kis haszontalan! Hát ez nem is palota, de hát akkor mi? Nincs is aranybúzája, még palotája se arany. Se, semmi, hát nézzétek már, hát ez csak egy léggömb. Csak ugyan, egy léggömb. Ennyi volt és kész a halarany palota. Akkor most már énekelhetünk. És induljunk haza. Mellő mellett a nem jó napi, mert csak már kell van sok kapni. 13 ölet meg egy felet, öljen meg engem, aki szeret. 13 ölet.